jelesül a magyar történetnek azokat a évszázadit feldolgozó regényeket, amelyek magyar történelmet alapvetően nem negatív színű tüntetik fel, hanem méltóképpen a dicsőséges századokra is valamilyen módon fényt vetnek, bemutatják azokat. És ugyan a régi nagy írók, klasszikus magyar irodalom nagy-nagy jelesei, Jókai, Mikszáth, Gárdonyi, az egész életművüket a történelemből merítették, vagy az életművük nagyon nagy részét, és én ezeket nagyon szeretem a mai napig is, meg olvasom, de amit hiányként éltem meg, hogy a mai nyelvezetben, a mai olvasónak szóló módon nem nagyon születtek ilyen művek, vagy csak nagyon kevés. Ami nyilván nem véletlen volt így, tehát ezt nagyon jól tudjuk, hogy a magyar történelmi múlt az nem volt nagyon szeretett része a előző rendszereknek, nem igazán volt szándék arra, hogy ezeket a évszázadokat dicsőséges fényben láthassák az írók. És éppen ezért, amikor születtek művek, azok nagyjából az utóbbi 100-150 évről szóltak. És ami nekem különösen fájó élmény volt, hogy nem csak hogy az elmúlt 100-150 év, hanem a magyarságot, a magyar történelmet elég gyakran negatív színbe tüntették föl. És én egészen egyszerűen nem értettem, hogy hogy lehet az, hogy annyi magyar író van, aztán mégsem nagyon írnak olyan történelmi regényeket, amit én szívesen elolvasnék. Vagy amit esetleg a gyerekeinknek oda lehetne adni, mert ha őszinték akarunk lenni, már Jókai Mór a mai fiataloknak nehéz olvasmány. Nekünk se volt könnyű, én emlékszem, hogy már annak idején se sokan olvastunk Jókait, de ma meg aztán, amikor már Gárdonyi is nehéz időnként, akkor már elgondolkoztat, hogy baj van. Tehát ott már valami nagyon nagy bajok vannak a háttérben. Úgyhogy gondolkodtam rajta, hogy vehetem-e én azt a bátorságot, hogy bármelyik magyar történelmi korszakról írok néhány könyvet, és hát arra gondoltam, hogy hát legfeljebb nem mutatom meg senkinek, ha nem sikerül. Nagy kockázat nincsen benne. És azt kerestem meg, hogy melyik legyen ez a korszak. Ugyanis a helyzet az, hogy nekünk annyira gazdag a történelmünk, hála Istennek egy történelmi regényírónak azért van nehéz dolga, hogy nem tud miből választani. És mi magyarok azt gondoljuk, hogy ez általában így van, hogy minden népnek nagy és gazdag történelme van. De ez nem igaz. Hát mindig úgy éreztem, hogy mi magyarok azt nem tudjuk eléggé megbecsülni, hogy a múltunk mennyire gazdag és mennyire erőt adó. Példának mindig el szoktam mondani a 90-es évek elején, amikor Jugoszlávia szétrobbant, és a tagállamai függetlenek lettek, akkor a szlovénok végeztek. Ugye 15 napig háborúskodtak a szerbekkel, meg a jugoszláv néphadsereggel, de és független lett ez a kis Szlovénia, akkor végeztek egy felmérést, hogy ki a legnagyobb szlovén történelmi alak a múltból, aki a szlovén múltba úgy megjelenik. És nem tudom, tudják-e, hogy mi lett ennek az eredménye? Mátyás király. Mert itt van ez a szomszédos nép, amelynek nincs történelme. Ugye Szlovénia az 91-ben lett úgy független állam, hogy semmi máshoz nem tartozott. Előtte Jugoszlávia része volt, azelőtt az osztrák-magyar monarchia része volt, az osztrák Karintia, Magyarország, ugye a Moravidék. Nem volt olyan múltja, nem voltak történelmi hősei, akikből mondjuk egy szlovén történelmi regényírónak marha nehéz dolga lehet egyébként, mert nem, miről írjon szerencsétlen. És a mitikus nekik a Mátyás király egyébként nem tudják, hogy ő magyar király volt. Tehát ugyanolyan mitikus alakként él a népi emlékezetben, mint a angoloknál Arthur király. Hogy valószínűleg élt valamikor, de hogy mikor, meg ki volt, azt nem tudják. És a szlovén mitológia szerint egyébként Mátyás király és a fekete sereg páncélos lovagjai egy szlovén hegy gyomrába alusszák álmokat és várják, hogy eljöjjön az idő, amikor újra szükség van rájuk. És az a helyzet, hogy ez azért érdekes, vagy ha belegondolnak a szlovák szomszédaink helyzetébe, hogy ha milyen múltja van egy szlovák államnak. Nagyon csekély, ugye gúnyosan szoktuk mondani, hogy mutassatok egy szlovák királyt. A szlovák népnek a történelme ezer éven keresztül a magyar nemzet és a magyar állam keretein belül zajlott. Ha volt is arisztokráciája, az egy volt a magyarra, összeolvadt, és igazából középkorban az égvilágon senkit nem érdekelt egyébként, hogy etnikailag milyen származású, vagy milyen az anyanyelve. Mindannyian a magyar állam
tagjainak tartották magukat. Ezt egyébként ma egy kicsit nehéz így elképzelni. Most a szlovákok is olyanok, hogy ha a történelmi múltjukat akarják feldolgozni, nagyon nehéz dolguk van. Nem tudom, tudják, hogy mikor keresték a szlovákok, akkor ki legyen a szlovák hős, vagy hogy dolgozzák fel a múltjukat. Egy időben úgy volt, hogy Jánosik a hegyi rabló az egyetlen olyan igazi szlovák figura, aki biztos, hogy nem magyar. Csak aztán kiderült, hogy lengyel. Tehát még ez milyen borzasztó, sanyarú dolog, hogy még egy Rózsa Sándor-szerű rablót se tudnak nagyon előállítani. De ez most nem a gúnyolódás, nem is azért mondom, hanem azért, hogy rávilágítsuk, hogy nekünk meg milyen gazdag a történelmünk. És ehhez képest, hogy milyen gazdag és dicsőségteli a történelmünk, elteltek úgy évtizedek, hogy mindent megtettek a kultúrpolitika alakítói azért, hogy erről, ha lehet, olyan nagyon sokat azért ne beszéljük. És mindig azt hozom fel a példának, és ugye regényeket említettem, hogy nem születtek évtizedeken keresztül olyan történelmi regények, amelyeket egy magyar fiatal úgy nőhetett volna föl, hogy büszke legyen arra, hogy ő magyar. Az Egri csillagok, hála Istennek, kötelező olvasmány lett, mert ha nem lett volna, akkor szerintem nagyon, még nagyobb baj lett volna ebből. De nem csak a könyv, meg a könyvkiadás, hanem ha belegondolnak, hogy mennyire így van, és hogy mennyire sokszor nem is veszük észre, hogy ez milyen döbbenetes ez a hiány, amit szándékosan keltettek. Hogy hozzam a filmgyártást például. Van egy gazdag történelmünk. Vannak nagyon nagy ikonjaink, nemzeti ikonjaink. Ilyen nyilván Mátyás király. Általában, amikor ilyen felméréseket végeznek, akkor Mátyás király mindig azért az egyik legismertebb, legnagyobb magyar uralkodó, stb. Hát szerintem Hunyadi János is azért nyugodtan annak tekinthető. Vagy mondjuk Szent István király. Rákóczi, rengeteg, de most ezt a hármat vegyük. Mátyás királyt, Hunyadi János, Szent István király. És gondoljanak bele, hogy úgy élünk ebbe az országba, hogy 100 év óta van filmgyártás. 100 év alatt még nem sikerült egy magyar filmrendezőnek ebből a három nemzeti ikonból egyetlen történelmi filmet összehoznia. És akkor most nem ilyen filmvígjátékokra gondolok, meg rajzfilmre, meg rockoperára, hanem olyan történelmi filmre, mint a Braveheart, Ben Hur, vagy tehát ami méltó, ami azt mondanánk, hogy ezt megmutatjuk a gyerekeinknek, mert ez fontos. Nem készült Szent Istvánról történelmi játékfilm. Hunyadi Jánosról soha magyar filmrendező nem készített filmet. És Mátyás királyról is csak rajzfilm, tévéfilm vagy filmvégjáték kész. Gondoljanak bele, ez olyan, mintha a franciák soha nem készítettek volna filmet Napóleonról. Hát a franciák saját torkukat vágnák el, hogyha nem 10 évente csinálnának a filmet, vagy tévésorozatot, vagy valamit, mert ő a legnagyobb francia. Vagy amerikaiak ne csinálnának filmet mondjuk Lincolnról, vagy most teljesen mindegy, hogy kiről. Nincs, ilyen nincsen. Egyébként Kelet-Európában sincsen. És az a szörnyű, hogy a úgynevezett szocialista időkben még a többi körülöttünk élő országban is ezt az egészséges nemzettudatot táplálta a filmgyártás, a könyvkiadás, nálunk volt ez egy picit máshogy. Tehát még a Ceausescu Romániájában is egymás után készültek a nagyon látványos történelmi filmek. De nálunk a Várkonyi Zoltánnak nem engedik meg, hogy megcsinálja az Egri csillagokat, a Kőszívű emberfiait, meg a többi adaptációt, akkor nem tudom, mit vetítenének a tévébe évente 10-szer. Nemzet ünnepeken. Na most ez azért nem veszük így észre, de mikor én utána néztem, hogy miért nincsenek regények. Tehát én olvastam irdatlan mennyiségű történelmi regényt. A Robert Mernek a francia históriákat, hogyha valaki is kiismeri, a Düron, Elátkozott királyok, vagy Attiláról, a vikingekről, a II. Világháborúval. Nagyon sok történelmi regény jelenik meg Magyarországon, meg jelent meg. Csak valahogy nem voltak ott mellette a magyar témák. Ami ott volt, az meg ifjúsági regény kategóriába tartozott. Tehát mi úgy nőttünk fel, hogy a Delfin könyvekben jelentek meg Fehér Tibor, meg más szerzőktől időnként úgynevezett történelmi regény. Úgyhogy úgy gondoltam, hogy hát akkor válasszunk ki a sok korszak közül egyet, amit szerintem nem ismerünk elég jól. És a választásom a Hunyadi a korára esett, mert úgy gondoltam, hogy tanulunk Hunyadiról, tehát benne van a tankönyvekben, ennek ellenére nagyon keveset tudunk róla. Mátyás királyról ugye azt mindenki tudja, ez igazságos, Mátyás király áruhába jár, meg stb. És vele meg az az érdekes, hogy nagyon eltér a valóság attól, amit a mesék meg a mondák
alakítanak ki róla. Ami izgalmas, hogy nem rosszabb a kép, csak más. És hát az én felfogásomban ugye ez egy három generációs családtörténet, mert Hunyadi János, Mátyás király és Kormény János. Az egymás apa, nagyapa, apa és fiú. És azért izgalmas ez a három nemzedék története, mert minden benne van, ami a magyar históriát jellemzi. Tehát amikor Hunyadinak az apja Vajk Magyarországra kerül Havas-Alföldről, akkor Magyarország ugye Zsigmond király uralma alatt egy kelet-európai nagyhatalom. Tehát nem csak területileg, gazdaságilag, de politikailag is befolyásos nagyhatalom. És ugye a csatlós államok, a védőzóna államai, Moldva, Havas-Alföld, Szerbia, Bosznia, akkor az Adriai tengertől a orosz sztyeppétig védik a déli határokat. Tehát itt nagyhatalomról beszélünk. És a Hunyadi család egy ilyen nagyhatalom határain belülre érkezik Havas-Alföldről. Hunyadi János ugye a török ellenes harcokkal, három nemzedékkel tolta ki egyébként a török megszállás kezdetét. Mert az, hogy csak időzőben Mohácsnál kezdődik a végső romlás, az ennek az embernek köszönhető, hogy nem jártunk úgy, mint a szerbek, a bolgárok, vagy a havasalföldi és moldvai románok. Most az ő fia, Mátyás király meg a legnagyobb magyar király, a reneszánsz uralkodó típusnak a megtestesítője, és még Zsigmondnál is nagyobb és erősebb államot épít ki. Egy olyan államot, ami gyakorlatilag, ha belegondolnak, a török egyszer-kétszer mer az ő uralkodása alatt egyáltalán magyar határt átlépni. A harcok azok továbbra is a boszniai jajcai területeken és a határoktól délre folynak, egy-két esettől eltekintve. Most a döbbenetes az, hogy az ő halála után, és ugye a törvénytelen fia Korvin János a harmadik nemzedék, hogy milyen döbbenetesen gyorsan széthúlik minden. Tehát Bátyás halála és Mohács között 36 év van. Nagyon kevés idő. Egy nemzedék. És gondoljanak bele, hogy Mátyás halálakor egy írtózatosan erősen összerakott állam, gazdaságát, olyan adóztatás, ezért utálták Mátyás királyt, mert brutálisan megadóztatott mindenkit. De a fekete sereg az a korszak egyik legprofesszionálisabb hadserege. Tehát nem csak a törökkel tudja fölvenni a harcot, hanem gyakorlatilag Szilézia, az osztrák tartományok, a csehek, a lengyelek, bárkit le tud győzni. És pillanatok alatt szétverik mindezt. És Korvin János ugye egy nem karizmatikus figura, ő nem örökölte Mátyásnak, Hunyadi Jánosnak a tehetségét, és szétfolyik minden. És engem az érdekelt, hogy hogy a fenében van az, hogy mikor a mi történelem során kezd valami úgy alakulni, kezd egy kicsit úgy helyreállni a dolog, akkor mindig úgy intézik a dolgot néhányak, hogy lehetőleg szűnjön meg ez a fajta erős hatalom. Ez az izgalmas korszak, de a legfőbb cél meg az volt, megmondom őszintén, hogy végre szülessenek olyan regények, amelyek azt mutatják meg, hogy ez a magyarság itt a Kárpát-medencében, ez nem egy nyámnyila, nem tudom milyen szedetvedett népség, aki tűri, hogy bármi történjen vele, mert voltak olyan őseink, akik nagyon nem így gondolkoztak, hanem azt mondták, hogy akkor majd megmutatjuk, hogy lesz a dolog, hogy lesz rendetéve a dolog. Voltak emberek, akik nem állandóan védekezésre rendezkedtek be, hanem azt mondták, hogy akkor támadjuk. És én nagyon szerettem volna egy ilyen korszakról írni, hogy egy mai fiatal, de nem csak fiatal, mert nem csak a fiatalok nem ismerik a történelmet, az idősebbek sem, sajnos, ismerjék meg ezeket a korszakokat, hogy itt igenis olyan emberek éltek az elődeink, akik nagyon keményen tudtak harcolni. Olyan keményen, hogy gyakorlatilag meg tudtak fordítani hadjáratokat, politikai folyamatokat, és hát a török birodalmat például nagyon hosszú évekre, évtizedekre védekezésre kényszerítették, ami addig elképzelhetetlen volt. Úgyhogy ez volt a szándék, és valóban 10 év kutató munka előzte meg. Egy évet szántam rá, hogy egy évig megkutatgatok, ami a fantasztikus művekhez nem volt szükséges, de nem mondom, egy év biztos elég lesz, aztán 10 év után jöttem rá, hogy nem. Tehát ehhez illik alaposan utána nézni. Három kötetet terveztem, de hát jelek is mutatják, hogy nem sikerült három kötetben összefoglalni Hunyadi János életét. És kettő kötet született, ami nem csak egy nagyon jó regény, hanem nagyon jó korrajz is. Olyannyira jó korrajz, hogy például az ételeket is. Tudjuk, hogy a 15. században azért az udvarban ment rendesen ez a fajta reneszánsz korabeli étkezés. Erre meg nagyon jó visszajelzések is vannak, így van ez? Hát igen, aki történelmi regényeket ír, az ugye két dologra kell, hogy fölkészüljön. Leginkább arra, hogy
a bizonyos területek szakértői szólni fognak, hogy mi nem stimmel. Mert nagyon sok fegyverszakértő, hadtörténeti búvár vagy gasztronómus van, és mondjuk az meg jól esett nagyon, hogy egy Bécsben élő magyar gasztronómus, aki valamelyik nagy szállodának a fő szakácsa, ő azért keresett meg az interneten, hogy végre egy olyan történelmi regény, amiben azt tették, és úgy, ahogy akkor készítették az ételeket, nem csak sült húst, meg nem tudom, kenyeret. A helyzet az, hogy valóban, tehát 10 év azért nem is kevés, és a forráskutatást csak abba hagyni lehet, befejezni soha nem lehet, mert rengeteg dolognak kell utána nézni, nagyon sok mindennek. Földrajzi viszonyoknak, politikai viszonyoknak, viselkedés, öltözködés, földművelés, hogy folyt abban az időben, a lovak szerszámaitól kezdve, a legutolsó rojt. Tehát mindezt, ha az ember nem látja maga előtt, akkor nem nagyon tudja megélni. Vagy felületesen. A csatáknak a miben léte, hogy folyt, hogy működtek, az utolsó eszközök, és ezeket nyilván én mindig azt mondom, hogy egy történelmi regényíró mindenhez próbál valamennyire érteni, utána nézni, de egyik területen sem olyan az ismerete, mint a szakértőknek, és ezért jó, hogy ezeket a könyveket utánnyomják, mert a hála Istennek úgy fognak, hogy folyamatosan szükség van az utánnyomásra, mert így lehetőség van a hibákat kijavítani. Tehát volt nem egyszer, amikor hadtörténész jelezte, hogy jó, nagyon jó, de ott abban a csatában van egy bekezdés, amivel szerintem nem úgy kell. És a következő kiadásban ezeket lehetett javítani. És akkor említette a filmeket, ugye, hogy történelmi klasszikusok nem nagyon jelentek meg a filmvásznon. Voltak próbálkozások, ilyen, mint a Honfoglalás, vagy éppen a Szakra korona, amely lehet vitatni, hogy sikeres vagy nem sikeres alkotás, de azért ilyen neves történelmi személyek bemutatása még nem sikerült. Van-e esetleg olyan jellegű elképzelés a távlatiakban, hogy Hunyadiról születik alkotás, vagy sorozat, film? Persze, már hosszú évek óta ez napirenden van, olyannyira, hogy a könyvnek a megfilmesítési jogait már egyszer megvette egy cég. A fő probléma ezzel az, hogy ez egy 10 kötetes sorozat lesz. Ugye most a 7. kötet jelent meg. Na most 10 ilyen jó vastag könyvet hogy lehet megfilmesíteni? Nyilván úgy, hogyha kimarad belőle sok minden. Na most, ha egy mozifilmbe gondolkodunk, akkor mi az, aminek mindenképp benne kell lenni Hunyadi János életéről? Hát Nándorfehérvári ostromnak illik benne lenni. Viszont ha benne van a Nándorfehérvári ostrom, akkor nem sok minden fér még el mellette, mert az nem 10 perc. Úgyhogy óriási fejtörést okoz a mai napig is, hogy most egyáltalán egy filmben ezt meg lehet csinálni, vagy talán két filmben, mint ahogy a Várkonyi egy magyar nábuk Kárpáti Zoltán, tehát két regényt végül is egyszerre filmesítette meg. Én igazából azt gondolom, hogy ez tévésorozatban lenne jó. És nem csak azért, mert hosszú a történet, hanem mert pont az lenne a lényeg, hogy a nézők megismerik, mert hogy legtöbben valljuk meg, nem olvasnak. Tehát az a nagy üdös igazság, hogy olvasni nem sokan olvasnak, tévét nézni nagyon sokan néznek, tévét. Tehát ahhoz, hogy ha azt a célt el akarjuk érni, hogy megismerjék a múltat, a Hunyadi kort, akkor azt minél részletesebben érdemes bemutatni. Hogy Zsigmond idején ez az állam hogyan működött, Hunyadi Jánosnak mit köszönhetünk, mellesleg Európa mit köszönhet. Ha lenne egy ilyen tévésorozat, akkor én azért abba is hiszek, és hogyha nem rosszul van elkészítve, mert sajnos teljesen jogos a észrevétel. Én azt nem szeretném, hogy olyan film szülessen belőle, mint a Honfoglalás. Mert egészen egyszerűen az nem egy jó film. Ahhoz, hogy jó film legyen, ahhoz nagyon sok pénze van szükség, nagyon sok szakember munkára van szükség. És hát jelen pillanatban azért nem úgy néz ki, hogy feltétlenül arra szánnak pénzt, hogy egy ilyen film létrejön. Én azért lobbizok most, azért küzdünk néhányan, hogy ez egy tévésorozat legyen.